ráadásul próbálkoztunk is vele, ugye ebben a mondjuk hívjuk így ilyen tesztidőszakban. De nem volt jó. Otthon se volt jó. Nekem nyilván abban a szempontból jó volt, hogy legalább reggelente láthattam a gyerekeimet. Mondjuk egy 20 percre is. Vagy fél órára. De azt is próbáltam akkor abban az időszakban úgy tiszteletben tartani, hogy tudtam, hogy neki kellemetlen az jelenlétem, meg azt is tudtam, hogy kellemetlen látni, hogy a gyerekeim egyébként mennyire jönnek le, és akkor mondják, hogy apa a lépcsőn. És nyilván én meg akkor rohantam oda hozzájuk. És akkor levettem őket, leültettem őket. Elmentem öltözni, és próbáltam minél gyorsabban elmenni otthonról, mert az ő napja van. De ezen is túl kellett lépni, és el kellett fogadnom, hogy amiben egyébként tök korrekt, mert megbeszéltük, hogy nem ez a klasszikus két hetente hétvége, hanem láthatom kis tudással akkor, amikor akarom. Tehát, hogy ebben ő halálintelligens módon viselkedett, de szerintem az ember bele sem gondol abba, amikor ezeket dobálgatja, hogy vége meg egyebek, hogy milyen űrt tudnak hagyni például maguk után, vagy azok a megszokott dolgok, amik éveken keresztül mondjuk az életének a velejárói voltak, azok egyszer csak megszűnnek létezni. És akkor délután el tudsz menni a gyerekedén, hazamész, játszol egy kicsit velük, lefekszitek aludni, elvisz a doviba, aztán látod 4 nap múlva őket. Vagy az a rengeteg idő, amit egy csomó olyan dologba beleöltünk, ami úgy néz ki, hogy most például számára tök felesleges. Hát, hogy az a része, az elképesztően fájó, de ezen túl kell lépni. Nem tudsz mit csinálni, ha a fejed tetejére állsz, mi a f*** tudsz csinálni.